Meg lehetett volna előzni a tragédiát? Mit szóltál, amikor ezt a történetet hallottad? Hát eszembe jutott egy hasonló történet, amivel korábban a szakmai munkámban találkoztam, ahol egy ekcémás kisfiút, akit gyakran kellett fürdetni a bőrbetegsége miatt, szintén az édesanyja így forró vizes kádba belenyomott tulajdonképpen a gyerek tiltakozása ellenére. És akkor ez így nagyon megviselt, emlékszem, hogy ilyen hogy történhet egyáltalán, és mindegy, utána jártam, végig gondoltam, az anya börtönbe került, emiatt a gyerek meg nagyon szenvedett, hogy miatta került börtönbe az édesanyja. Tehát, hogy ezek nagyon bonyolult dolgok, és ez egy úgynevezett háztartási baleset volt, ami egy feszült, figyelmetlen pillanatban, egy kaotikus helyzetben, akár feszült előzményeket követve fordult elő abban a családban. De ahány eset, annyiféle. Én nagyon szomorúan hallom, hogy ez nevelőszülőknél történt, akikhez ugye azért kerül a gyerek, mert nincs otthon biztonságban, és ezért kap egy kvázi egy helyettesítő gondoskodást, és ha ott történik egy tragédia, az azt gondolom, hogy az legalább duplán fáj. Tudnia kellett volna a szülőknek, legyenek ők akár nevelőszülők, akár klasszikus értelemben vett szülők, hogy hány fokos vízben fürdetünk egy gyereket? Igen, azt gondolom, hogy igen. Ugye itt megint itt egy kétfajta dolog van, amit talán átbeszélhetünk, hogy a szülőségnek van egy ösztönössége. Tehát, hogy ösztönösen tudjuk egyrészt, hogy mi mindent lehet egy gyerekkel, vagy nem lehet egy gyereknek. Ami az ösztönösségben benne van, az is, hogy milyen családi mintákat hozunk, illetve milyen tapasztalataink vannak a saját gyerekeinkkel kapcsolatban, hogyha most nevelőszülőkről beszélünk. De ugyanakkor nagyon fontos az edukáció, vagy a tájékoztatás, a tudatosítás. Tehát azt gondolom, hogy a háztartási balesetek előfordulása csökkenthető lenne, hogyha ebben egy tudatosabb edukáció zajlana több szinten. Tehát akár a médiában, akár a nevelőszülői hálózatokban még tudatosabban odafigyelnénk erre. Nyilván ezt csinálja a védőnői szolgálat, tehát tanítja a szülőket arra, hogy mit szabad, mit nem, hány fokos vízben szabad fürdetni a gyereket. Én ezt mindenféleképpen annak tudom be, hogy itt valamilyen baleset történt, tehát ahol valaki valamire nagyon nem figyelt oda. Meg tudom erősíteni, amit mondasz, számokat nem tudok idézni, de azt tudom, hogy a háztartási balesetek száma Magyarországon nagyon nagy, és az abban való halálozás száma is hát megrendítő, úgyhogy abszolút egyetértünk ebben a dologban, és akkor itt beszéljünk a tudatosságról, mert nagyon érdekel, hogy hogyan válik, hogyan lesz valaki nevelőszülő. Mi mindent kell tudnia annak, aki hát erre a egyrészt szakmára, és erre a hivatásra adja a fejét, életét. Igen. Igen, tehát mint mondtam, nagyon fontos, hogy a szülők általában a szülők között is, mondjuk biztos, hogy a fele az ösztönösen neveli a gyerekét, és ösztönösen jó ösztönök működnek egy anyában, egy apában, amikor a gyerekét neveli, és biztos vagyok benne, hogy a gyerekek nagyobb része biztonságban van a saját családjában, de hogy van, amikor ez nem sikerül, mert egy csomó veszélyeztető tényező van. De hogyha a nevelőszülőkre térünk ki, ugye a nevelőszülő az más gyerekét neveli, nem a saját gyerekét neveli. Tehát itt föl lehet használni az ösztönös szülői készségeit természetesen, amit a saját gyerekei felnevelése, vagy nevelése során, vagy ismerős gyerekek, vagy a szakmája által a gyerekekkel való találkozásai során összeszedett, és érzi, hogy benne van egy kapacitás a gyerekek nevelésére, és van hozzá türelme. De mindenféleképpen meg kell, hogy előzze a nevelőszülői kiválasztást, vagy a nevelőszülői válást, egy bonyolult kiválasztási folyamat, amiben valóban
szükséges készségeket tudatosítjuk. Részben a szakemberekkel, ezen belül pszichológussal való beszélgetés során, részben a csoportos beszélgetések során, illetve a felkészítő képzés során, mivel hogy nem saját gyerekét neveli a nevelőszülő, hanem általában olyan gyereket, aki idősebb korban egy másik családtól kerül hozzá, ez nagyon más helyzet. Nagyon más helyzet, ezt nem győzem hangsúlyozni. Nem kiszámítható a gyerek reakciója arra, hogy ő a saját családjából ki lett emelve, és egy idegen családhoz kerül be. Nem tudhatjuk pontosan, a nevelőszülő nem tudja pontosan, hogy milyen történések voltak a gyerekkel az ő megelőző életében, legyen az egy 9 hónapos magzati kor, vagy 1 év, vagy 2 év, vagy akár 12 év. Tehát erről vannak információk, vagy lehetnek információk, de a teljes igazságot soha nem fogjuk tudni, hogy pontosan mi történt az ő megelőző életében, és ezek a múltbéli történések mind-mind különböző tünetek, vagy viselkedések, vagy váratlan viselkedések, vagy váratlan hangulatváltozások formájában fognak megjelenni a nevelőszülőnél, és nevelőszülőnek pont erre kell felkészültnek lennie, hogy ilyen váratlan helyzetek fognak előfordulni. És hát a váratlan helyzetek sokszor kudarcok, legalábbis kudarcként jelennek meg a szülőben. Fel lehet készülni a kudarcokra? A küzdelmekre? Akkor inkább egy picit enyhében fogalmazok. Igen. Tehát, hogy azt gondolom, hogy a nevelőszülői képzés, ha az jó, akkor konfrontálja, vagy szembesíti a nevelőszülőt azzal, hogy milyen nehézségekkel fog találkozni, hogy a gyerek az harapni, rúgni fog az első napokban, vagy hetekben, hogy felborítja az egész család életét, hogy erre reagálni fognak más családtagok, hogy lesznek konfliktusok a többi gyerekkel. Tehát, hogy számtalan és nem kiszámítható, hogy milyen konfliktusok vagy feszültségek lesznek, és lehet, hogy nem lesz az elején, de majd lesz egy kicsit később. Na most egy olyan szülő, aki nevelőszülő akar lenni, és van tapasztalat a gyerekekkel, és érzékeny a gyerekek szükségleteire, az viszonylag könnyen megérti azt, hogy egy bántalmazott, egy családját elvesztett gyerek, egy környezetéből kiragadott gyereknek milyen várható viselkedései lesznek, és tud empatikus lenni ezzel szemben. Tehát, hogy azt gondolom, hogy arra jó a képzés, hogy ezt úgy el tudja képzelni, hogy oké, ő így fog viselkedni 2 hétig, lesznek visszaesések, és hogy ezt el tudja képzelni, hogy ez természetes, hogy egy kisgyerek, akit kiragadtak a családjából, az nem úgy fog viselkedni, mint aki a saját családjában maradt és boldogan él. Tehát, hogy erre föl lehet készíteni. De arra nehéz fölkészíteni a nevelőszülőt, hogy ő benne milyen reakciókat vált ez ki, hogy meddig tudja tolerálni, mennyi a stressztűrő képessége, hány éjszakát tud álmatlanul elviselni, hány hetet bír ki állandó konfliktusok közepette, mennyire bírja elviselni, ha gyerek ellen szembe állandóan felé fordul, vagy az egyik másik gyerek felé fordul. Tehát, hogy ezeket is, tehát ezek nehezen kiszámíthatóak, igen. És ugye a következő probléma, hogy a nevelőszülő elfogadja a segítséget, a külső szakemberek segítségét. Erről is sokat beszélünk a felkészítő képzésen, de hát a valóság az mindig egy kicsit más, tehát akkor ott a valóságban kell ezt megnézni, hogy el tudja fogadni a segítséget, tud-e segítséget kérni, bemeri vallani, hogy neki problémái vannak, hogy valamit nehezen tud megoldani, hogy így kudarcot vallott, és kér segítséget más nevelőszülőtől, tapasztaltabb nevelőszülőtől, a nevelőszülői tanácsadótól, pszichológustól, szakmai vezetőtől, tehát azért van hova fordulni, de ehhez kell az a bátorság, hogy a nevelőszülő
felvállalja, hogy neki gondja van, neki nehézsége van. Beszéljünk egy kicsit a kötődésről, a szeretetről. Különösen nehéz ez ebben a kontextusban, mert hogy a nevelőszülőség sokszor ideiglenes állapot. Minden esetre a szeretet, a kötődés az majd egyszer magától jön, vagy a szülő tehet azért, hogy a gyermek korábban kötődjön? Mennyire múlik ez az emberen? Mennyire lehet tudatos a szeretet, a kötődés? Hát ezt mondom, hogy ez is ugye jelentős mértékben ösztönös. Tehát úgy vagyunk biológiailag összerakva, hogy a kötődést kvázi a gyerek hívja biológiailag, ugye, tehát akár a terhesség alatt, de a születés után mindenféleképpen az anyja nélkül nem tud túlélni, és ezerféle jelét adja annak, hogy mennyire nélkülözhetetlen számára az édesanyja. Na most nyilván ez a későbbiekben is így van, ez a kötődés és a kötődési képesség az ekkor alakul ki, kisgyerekkorban. Na most a kapcsolatok, a biztonságos kapcsolat tulajdonképpen az, ami a későbbiek során ennek a kötődésnek kvázi az ismétlődése, vagy ennek az élménynek az ismétlődése, hogy van valaki, aki mellett én biztonságban érzem magam. És tulajdonképpen a nevelőszülők ezt kell, hogy megteremtsék ezt a hangulatot a gyerek számára, hogy az a kisgyerek az valóban megtapasztalja, hogy itt ugyanaz történik nap, mint nap. Ha odafordulok valakihez, akkor ő ezt észreveszi, hogyha éhes vagyok, akkor kapok enni, ha fázom, akkor betakarnak, hogyha szomorú vagyok, akkor ölbevesznek, hogy annyi testi kontaktust kapok, amennyire szükségem van, ez nem túláradó és nem túl kevés. Tehát, hogyha a nevelőszülő ezt tudja nyújtani a gyereknek, és érti a gyerekek annyira, hogy annak a gyereknek éppen mennyi közelségre és van szüksége ahhoz, hogy biztonságban érezze magát, akkor fog ez a kötődés kialakulni, akár idősebb kisgyerekeknél. Tehát ez egy ilyen másodlagos kapcsolat lesz, és ezek a kapcsolatok, tehát az ilyen biztonságos kapcsolatok az alapja a gyógyulásnak. Tehát enélkül nincs a családjukat vesztett gyerekek esetében gyógyulás. Tehát itt mindenféleképpen egy meleg, szerető kapcsolat alakul ki a nevelőszülővel, a nevelőszülői párral, és erre a kapcsolatra építve számíthatunk arra, hogy a gyerek érzelmileg kijön a traumáiból, és fel tud épülni. Ugyanígy, hogyha később egy segítő szakembertől kell segítséget kérnie, mondjuk, mert olyan traumák érték, amiben az érzelmeit még mélyebbről kell feldolgozni, akkor is csak akkor megy egy gyógyulás, hogyha azzal a szakemberrel egy bizalmi kapcsolatot sikerült kialakítania. Tehát ez az eredeti kötődésre hasonlító bizalmi kapcsolatok, amiknek mentén gyógyulhatunk. Térjünk vissza a beszélgetésünk apropójához, meghalt egy 10 hónapos csecsemő, mert forró vízben fürdették a nevelőszülei. Teljesen egyértelmű a nevelőszülők felelőssége, de beszélhetünk ennek a történetnek a kapcsán akár a rendszer hibájáról is. Van-e a rendszernek hibája, és akkor itt szótejthetünk a hiányzó nevelőszülőkről is, amelyek nem feltétlenül a rendszer hibáinak a következménye. A rendszernek nagyon sok hibája van. A többek között az is, hogy ugye rászakadt a tető arra a családra, ahonnan a 6-7 gyereket kiemelték. Tehát, hogy azt gondolom, hogy most elemelkedve a konkrét család történetétől, amit nem ismerhetünk pontosan, de hogy az, hogy egy gyereket nevelő család életveszélyes lakáskörülmények között éljen, ez nem a gyerekvédelem dolga, hanem ez a lakáspiac kérdése. És tehát azt gondolom, ez egy tágabb társadalompolitikai, vagy lakáspolitikai, vagy gazdasági kérdés, és azt gondolom, hogy egetrengetően botrányos az egyenlőtlenség, ami ma Magyarországon a lakáspiacon uralkodik, és hogy a gyerekek családból való kiszakadásának 30%-ban ez az oka, ez nagyon durva, és ezt a gyerekvédelem nem tudja megoldani, és nem hiszem, hogy ezt nevelőszülők számával szaporítva kellene megoldani. Tehát ezt nagyon fontos rögzíteni. Ezen túl
Egyrészt látni kell, hogy Magyarországon a szomszédos országokhoz képest magas a nevelőszülők száma, tehát szerintem a fejlett országok között is nagyon kimagasló helyen, tehát kvázi a 40 európai országból 8. helyen vagyunk abban, hogy milyen arányban vannak a gyerekek nevelőszülők családokban elhelyezve, tehát ez egy nagyon dicséretes hely. Ugyanakkor ez nem jelenti azt, hogy a nevelőszülők teljes biztonságban érezhetik magukat, ez fontos, mert ahhoz, hogy a gyerek biztonságban érezze magát, ahhoz a nevelőszülőnek is biztonságban kellene érezni magát. És én nem szeretem az anyagiakat elsősorban emlegetni, de nyilván az is nagyon fontos, hogy az ember egy minimális szintű anyagi biztonságban élhessen, hogyha más gyerek felnevelésére vállalkozik, de az is fontos, hogy az érzelmi biztonsága meglegyen, és ehhez viszont az kell, hogy a körülötte dolgozó szakemberek ezt a biztonságot nyújtsák számára. Tehát nem csak felügyeljék, hanem igenis támogassák a nevelőszülőket, és segítsék őket a kudarcok megtapasztalásában, annak feldolgozásában, ne terheljék őket túl sok gyerekkel, ne terheljék őket túl sok elvárással, túl sok bizalmatlansággal, hanem hogy legyen egy olyan biztonságos háló a nevelőszülők között, ahol ők ventilálhatnak, ahol ők ezt a 24 órás feszültséget, amit más családok gyerekeinek nevelése jelent, ezt ők biztonságban megélhetik és feldolgozhatják. A nemzetközi gyakorlatból is nagyon lehet tudni, hogy nagyon kevés más olyan szakma van, ami érzelmileg annyira fárasztó, mint a nevelőszülőjé. Az ápolónőké, tehát az egészségügyben dolgozó ápolónőkét szokták ehhez hasonlítani, akik szintén azért műszakban dolgoznak. Ugye a nevelőszülők 24 órában végzik ezt a munkát. Jó, hogy itt vannak olyan pihenő időszakok, amikor a gyerekek iskolában vannak, vagy ugye alszanak, de azért, hogy mondjam, tehát ahol több gyerek van, ott mindig valaki beteg, mindig valaki nyűgös, mindig valakivel probléma van, tehát ez egy éveken át tartó 24 órás érzelmi magas szinten való működés, tehát ahol az ilyen hivatásbeli kifáradás veszélye a rengeteg érzelmi odafigyelés és empátia miatt óriási, és ezért kell nagyon támogatnunk a szülőket, nevelőszülőket, hogy ez a kifáradás ne következzen be túl hamar, vagy ne következzen be akkor, amikor nem veszük észre. És hamarabb következik be, ha dorgáljuk a nevelőszülőket, mintha támogatjuk őket. Pár percünk maradt hátra, de nagyon kíváncsi vagyok a véleményedre azzal kapcsolatban, hogy milyen fényt vetnek a hasonló történetek a nevelőszülőségre, és hogy egyáltalán tudjuk-e, mit jelent nevelőszülőnek lenni. Igen. Igen, azt gondolom, hogy Magyarországon még a közhangulat sokkal gyakrabban negatív történetekkel, negatív példákkal halmozza el a közvéleményt, és a nevelőszülőséggel kapcsolatban, holott rengeteg odaadó nevelőszülő van, akik csodálatos munkát végeznek, és ezekből is kellene tanulni, tehát, és hogyha jobban támogatnánk a nevelőszülőket, és hogyha általában a gyerekekkel foglalkozó intézmények nem lennének annyira túlterheltek, mint amilyenek, ha az iskolák jobban értenék a nevelt gyerekek eltérő szükségleteit, akkor mindez a nevelőszülőkről sok terhet levenne. Tehát itt szerintem, tehát a rendszer probléma szerintem nagyon nagy részt az, hogy van a gyerekeknek egy viszonylag kicsi csoportja, akik elvesztették a családjukat, akik nagyon nehéz körülmények között élnek, ez mondjuk a gyerekek 10%-a, és nagyon kevés figyelem jut rájuk, nagyon kevés érdemi figyelem jut rájuk, holott nekik többszörös segítségre lenne szüksége, nem csak a nevelőszülők, hanem az egyéb szakemberek, pedagógusok részéről is. Nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltál az elmúlt percekben. Szilvás Ilénával beszélgettem, aki az SOS Gyermekfalvak szakmai vezetője, beszélgetésünk apropója pedig az a megdöbbentő hír volt, mely szerint meghalt egy 10 hónapos csecsemő, mert forró vízben fürdették nevelőszülői, mindez év elején történt. Köszönöm szépen, további jó munkát kívánok, és remélem egyértelmű volt, hogy a beszélgetés is a nevelőszülőség és a nevelőszülők támogatásáért volt. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen.